Támogatónk a Makma. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok! Egy újabb vasárnap és két kisméretű autó van mögöttünk, illetve mellettünk. Tudom, ilyenkor szokták a kommentelők mondani, hogy a Versus mit jelent. Igen, ezek kicsik. Ezt jelenti a Versus. Egyáltalán nem kell őket összehasonlítani, de azért majd mi megyünk itt a pályán vele. Mindenkinek üdvözlöm a komment szekciót. Köbcentiben nincs nagy különbség. Köbcentiben egyébként nem lesz nagy különbség. Lóerőben sem sok, kétszer annyival van a kis autóban, mint a polszki Fiatban. A lengyel csoda, amelyet megtámadott egy poloska, ha jól látom itt az elején, vagy valami élőlény. Ezt innen köszönjük, igen, ezért szeretem a nyitott forgatásokat. Tehát egy kis polszki, ami azért nem teljesen széria. Csabi, tudtatok róla információkat? Igen, a tulaj azt mesélte el, hogy egy pici tuning azért van benne, hogy kb. 30 lóerős, ami azért kispolszkiban elég soknak számít, mert azt hiszem 23 meg 26 volt a széria, vagy valami ilyesmi rémlik. Tehát azért a motorja megfelelő gondossággal van összerakva, összeválogatva, hogy minden a lehetőleg ideálisabb legyen benne, és azért így 30 lóerőt sikerült elérni. Egyébként nagyon jó állapotúnak tűnik a jármű, úgyhogy 13-as gumikkal hozta, azt mondta, hogy ezzel még jobban működik. Fék nincs sok rajta, ezt is sose mondta, volt. de hogy az a kispolszkira eleve jellemző. További extra, hogy magas ülés van benne, van fordulatszámmérője, meg minden jóval ellátott, ami kispolszki tekintetében fellelhető volt. Én sose vezettem kispolszkit, de hát... A beindítása már maga egy nagyon komoly művelet. Igen, itt a váltókar mögött, a kézifékkar alatt van két kar, Igen. és a jobb oldalit kell. Én ma azért nem mertem szivató, megmondani, mert ilyen nem is igen. volt, csak amikor múltkor elmondtam, hogy a Trabantban hogy van a váltó, az se sikerült, itt sem mertem volna betippelni, pedig jártam Jobb oldalit ilyennek. kell húzni, és akkor arra... És a bal oldali akkor a szivató, azt hiszem. Igen. Igen. János, neked volt-e valami élményed? Nekünk volt annó kiskoromban ilyen autónk, Wow. ami vicces, mert apukám szerintem még nálam is egy picit nagyobb darab, tehát hogy így jártunk ilyennel családilag, úgyhogy... És te be voltál préselve hátra? Igen, de akkor kicsi gyerek, tehát az a kicsi, tehát nem tudom, talán még 10 éves sem voltam lehet. Tehát Hát az már nem olyan pici azért. Igen, nagyon korai időszak volt, ahogy hallottam, imádtam, nem emlékszem semmire, de állítólag imádtam. Úgyhogy ilyen Ezt apádék mondták igen, persze. Igen. Nyugodj meg, Janika, imádtam. Igen, nagyon szerettem. Nézzük meg akkor, hogy... Még egy dolog, az ülést hátrébb nem lehet tolni, úgyhogy az Ne most, akarj. az Tehát most ki be lehet van szerelni áll- és beülni hátra. az most be van állítva, az Igen. most úgy jó, ahogy van. Itt a rendőrakadémia, a Hightower. Igen. Na játszátok le. Mehető. Ugye? Na, Mehet. melegítsem Már már. a bukót azt azért hoztuk. Hát azt nem. Mennyi, Jánosom, nézzük meg a szocialista éra egyik szintén csodáját. Azért ezt a lengyelek ezt kitalálták, és csináltak hozzá lakókocsit is. Hát de ez ugye a kis 500-as Fiatnak a Igen, autót. licensz. A vasfüggöny, Tényleg a vasfüggöny 500-as Fiattal verziója. viszont mentem többel is, tök jókkal. Igen. Olyannal még én is régiek, de én meg ilyennel is. Valóban itt egy öv. Az a biztonsági öv. Igen, csak Azt nem jön próbálja ki. megszerezni, de olyan határesetnek tűnik. Most már jön. És már automata? Igen. Szerintem az régen nem volt ezekben automata. Ezekben nem Az volt nem ilyen. extra, hogy automata öv van benne? De Ugye? bólogat a tulaj azért. Ez régen még visszaakasztós volt. Nekem még olyanom volt szerintem. Na, itt nincs meg a csat. Túloldalt nincs csat. Ott nem kell bekötni. Ja. A tulaj egyedül autózik. Nem, az én csatom nincs meg. Megvan? Meg majd csukd be az ajtót. Az ajtót. Az, hogy ég az olajnyomás folyamatosan, az gáz. Az majd életre kell. Már. Olajnyomás ég benne, Most az már majd nem. elmúlik. Nyomja csak, majd elmúlik. Majd megszokja. És nem tudom, hogy fogalmazott a tulaj, hogy a kipufogóra milyen szót használtál? Herélt, egy herélt kipufogó van rajta. Ez a szakkifejezés. Hátulról látszik a abort felirat egyébként. Hátul alul látszik az abart felirat, ami... Kifejezetten jó az úttartás. Nekiugrunk a bulinak.
kicsit belefulladt, de aztán úgy mondanám, hogy a rajt elkapta nem volt acélos, de utána meg vagyunk. A hátul egy csodás Kato Berger áthalad a képen. Szilveszteri adásból kimaradt. Igen, őt majd jövő szilveszterkor hozzuk. Megy Jani egyébként. Megy, halad, látom én. Komoly lendülettel száguld. Egyébként ott már valami tempó lett. Szerintem azt kell neki, hogy felgyorsuljon kicsit, és akkor utána átmegy mindenen. Sikánban nem kellett fékezni. Nem. Elment Terin. Igen, elment Terin. Sőt, oda is behajította, oda néz. Fogadjunk, hogy élvezik. Nem fékez, csak ellibbentget. Azt kell mondanom, hogy a nagykerékkel meg ugye egyébként alig dől a kaszni. Igen. Egészen jó rajta van. Nagyon édes. Nagyon menőn néz ki. Gázelvétel nélkül bátran átvitte az új kört. De ott váltott egyet. Fölhúzta negyediket. De egyébként szerintem harmadikkal ekkoristól minden volt. Hogy tetszik a tulajnak? Jó nézni? Büszke vagyok. Ez nagyon durva, hogy családok jártak ilyen autóval. Képzeld el meg hogy mentek vele külföldre, meg utazgattak, és azért a vasfüggöny mögött ez nem volt ritka. Igen, abszolút. Tehát sokan, igen. Táska benne a gyerek mellett, amennyi befért ablakig, meg ugye előre abba a kis csomagtartónak nem nevezhető orba. Hát ami 3 szendvicssel tele van. Figyelj, innen látom, hogy tátott szájjal röhög. Óriási. Nagyon kíváncsi vagyok. Lassító berendezést aktiválta. Azt igen. Na halljuk. Nyilván 2000-es előtti kategóriát nézek. Hát, erősen. Erősen. Az első kör ideje 1 perc, 2 másodperc, 758 ezred másodperc, az összidő pedig 2 perc, 0 másodperc és 117 ezred. Azt kell mondanom, hogy a Zastavát, ami ugye szintén 55 lóerős volt, azt megcsavarja 2 másodperccel. Hoppá! Oda raktam. Öcsém Kóréjának kifújja az orrát 4-jel. Hoppá! Jó. És az 1002-es edzőloda Attiét, azt annak 7-et ad. 1 perc 02 János, figyelj! A tulaj boldog, én boldog vagyok. Iszonyat jól nézett ki, nem dülöngélt. Nagyon jó a futóműbeállítás. Igen, de szokni kellett, hogy ilyen valami történik hátul, mint fel akarna borulni. Szerintem azért, mert olyan a kerékdőlés, és elkezd azon így csúszni. Nem mondanám, hogy tökéletes kör volt, azért így nagyon furcsa érzés vezetni. Így folyamatosan próbáltam megfejteni, meg hogy hol váltsak, meg ne váltsak. De nagyon vicces vele menni, mert egyrészt ugye annyira keskeny, hogy egy csomó olyan szűknek tűnő rész itt a pályán, ami nagy autóval, erős autóval szűk, az olyan, mint hogy hát itt még mehetek el, még úristen, hát. És jól éreztem, hogy harmadikkal átmentél mindenen? Igen, itt egyszer váltottam, egy negyediket, de fölösleges volt. És ugye amikor rájöttem, hogy ezzel áthúzódni minek, a legrövidebben íven kell menni. Csabi, ezekkel az infókkal akkor nézd meg. Jó az ülésbeállítás? Fékezni nem nagyon kellett, ugye? Nincs is rajta, tehát azt jó mondta a srác, tehát hogy a rajthozodán is kicsit meglepett. Na, Úgy első 5 centin semmit nem fog, és ha nagyon nyomod, akkor ugye elkezd lassulni. jó. De nem kell vele. Tehát ez a közös, ha valaki azt kérdezi, hogy mi a közös a két autóban, szerintem azzal se kell, olyan tapadás lesz rajta. Melyikkel megyünk kevesebb fékkel végig a pályán, ez a verseny. Majd ezt megnézzük telemetria. Ja, nincs benne telemetria sajnos, igen. Hát ebben nem fékeztem szerintem, ott mikor meg kell fordulni. Csukd be az ajtót rendesen csak, de neked sincs meg. Azaz. De jól áll. Figyelj, ez adja neked. Nagyon menőn néz ki, hogy nagy kerék van rajta. És az emberek hogy röhögtek, mikor álltam oda a rajthoz. És várjál már, majd kívülről meglátod, hogy nem dől a kaszni. Figyelj, nagyon menőn néz ki. Ugye azért kellett pár kanyar, megszoktam, hogy az normális, egy ilyen furcsán mozog, hogy... Óriási, nagyon vicces jármű. Nem tetszik. Szerintem az én körömben még volt bőven. És ilyenkor a tulajnak csak említeném, hogy nézd meg, mennyien nézik. Tehát, hogy nem az van, hogy lementek a büfébe, hanem mindenki fönn van a lelátón. Tehát menő. Ennyi.
Hallod, amikor kettes változok és liftezik a hátam. Az nagyon aranyos volt, hogy kamerán kívül mondta a tulaj, hogy hozott mindent hozzá, hogyha esetleg lerúgjátok a kuplunkat a rajtnál, vagy valami tudja cserélni, nincs gond. Hát egyelőre nincs. De nem, tehát próbálunk ezekre nyilván vigyázni. Petykó, innen üzenem, hogy a Kispolszki kifújta a Q-orét, csak szólok. De, öcsém, úgyhogy alá kell nyúlni. Nem, Hónaljának alá kell nyúlni, nagyon sokat kaptál. Egy négyeskét azt hiszem, úgyhogy figyelj, tesó, szedd össze magad. Kéne végre venni egy rendes autót. Lehet eladó ez a Kispolszki. Egyébként ott néztem, hogy 80 fölött jön. Azt néztük, hogy az a tempó nem volt rossz, és hogy nem nagyon fékettes a sétánon való átmenetel maga, az nagyon jó. Hát ott sem mertem felrakni a rázóra, én egy kicsit úgy próbáltam kerülgetni. Nagyon furcsa érzés. Azért mondom, az én körömben bőven volt, tehát most még lehet meg fogsz lepődni, ha ő bátrabban megy. Cserébe azt láttuk kívülről is, hogy te mosolyogtál végig. Nézd meg, nem dől. Kiengedi rázóig, ennyi. Igen. És tényleg ő is a legrövidebb úton megy, nézzek, szükre. Igen. És nem húzta fel a negyediket, inkább leforgatja, ennyi. Hát ott ilyen 5000 körül forog. Ja, egyébként az nagyon vicces, hogy mész vele, jön a fordulatszám 4000, aztán csinál egy ilyet, majd utána visszaesik valahol. Mert az már azt jelzi, hogy ezt már én nem akarom. Igen. Már nem kívánjuk. Szerintem én esküszöm, jól néz ki a pálya. Ez jobb kör lesz most így ránézésre. Azt mondod? Bennem már egy ketyeg a... Ketyeg benned a másodperc? Igen. Ő bátrabban megy a rázóra, én azért nem mertem annyira. Majd amikor kiszáll egy Walter Csaba szájából a mosoly és a boldogság, az a legnagyobb érték és a legnagyobb bizonyíték. Porsche pilóta. A Porsche pilóta, igen. Kis porákkal itt ijeszgeti a nézőket. Mikát megközelítette. Na, halljuk. Az első kör 1 perc, 5 másodperc és 9 ezred. Az összidő 2 perc, 0,358 ezred másodperc. Az egy körön nincs akkora különbség, egy 3/10, nem? Mert te 0,48-at mentél talán, ha jól emlékszem, ez meg 0,50? 0... Micsoda? Nem látom. Az egy kört megmondod, Bence? 1,12, nem? Nem látom a felsőt, nem tudom kiolvasni. 1,05-öt ki... Ja, 0,2. ja, hogy 2,5 másodpercet kapott? Ó. Viszont tök sokat visszahozott a második körön. Igen. Bátrabb lett. Nagyon-nagyon széthordatok. 2,5 másodpercet kaptál az első körön. 2,5. Várjál, viszont abból alig maradt egy a végére. Tehát másféle jobbat mentél a másodikon. Nem tudom. Nem hiszem. Csoda. Igen. Jó. Jól nézett ki? Fogalmam sincs. Ez belülről. Belülről? Jó volt. Jó, én nem váltottam, egyszer 3-asig felváltottam, és utána abban maradt gyakorlatilag, amit meg nem álltam majdnem végig. Jó volt, én kerestem a legrövidebb utat. Azt láttuk, igen. Mikát egyszer-kétszer félreraktad. Igen, útban volt Mika egy picit, de mindegy, azért arrébb mentem miatta egy kicsit. Egyébként jó pofa volt, úgyhogy tény, hogy elég fura, hogy mit a hátulja csinál, mert nem az, hogy csúszik, de tényleg néha olyan érzés van, mint hogyha egy meg akarna billenni, de aztán utána beáll egy egyensúlyra, és akkor úgy megy. Úgyhogy jó volt. Összeredményileg, amit teljesített a kocsi, az nekem teljesen megfelelő, és túl vagyunk egy újabb szocialista járművön. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Támogatunk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatunk az Xperion Kft. Térjünk is át a másikra, ami egy különleges versenysorozat, ez a Formula Student, vagy mondhatnám bármilyen népcsoport hangjával. Ez egy meghatározott szabályok szerinti főiskolás bajnokság, ugye ezt tudtuk meg. 510 köbcentiméteres KTM alapú motor, 4 sebességes szekiváltó, és egy ilyen, 70 méter max egyenes slalom versenyákban versenyeznek, nagyon könnyű súly, full slick gumi, és hát hozták nektek, hogy játszatok vele. Raktak bele állítólag egy hosszabb áttételt, amivel talán már 120-at is megy, tehát több helyen le fog szabályozni, és hát Jani tartott már egy üléspróbát, hogy egyáltalán belefértek-e
az nekem picit azért határesetnek tűnik, de majd belerakogatjátok a térdeiteket. Én nekem fájt, de hát neked nem lesz kényelmes. Igen. Mit várunk egy ilyen újabb olyan terméktől, mert nem is tudom már másnak nevezni, ami teljesen sehova be nem sorolható, és mégis egy tök jó bajnokság. Egyébként a magyar csapat, a győriek ilyen az 500-as világranglistából ilyen 80 és 100 között vannak, tehát ez a csapat egyébként egy viszonylag komolynak számít ebben a versenyágban. Ahogy tudom, azért nem most kezdték, tehát hát azért nem. Már van némi rutin, meg az autón is látszik, hogy azért valószínűleg nem ez az első generációs autó, amit összeraktak. Fogalmam sincs, hát az sem, hogy mihez mérjük igazándiból. Maga a teljesítmény adatai azért az elég jó. Nincsen súlya, és ugye 55 lóerő körül van. Tehát szerintem majdnem mindenhol el kéne, hogy forduljon szinte nagy gázzal, tehát azt gondolom, hogy elég gyors lesz a kanyarokba, de hát közöm sincs, hogy ez mire lesz elég. János? Én is most kicsit ilyen kétkedve várom azt, hogy mi lesz ebből. Egyrészt a srác, aki melegítő, mondta, hogy az a Continental gumi azért ezt így melegíteni sokat kéne, úgyhogy majd előtte mennünk kell. Szerintem lehet, hogy 2 kört is mehettek. Igen, másrészt meg, hogy annyira nem nagy teljesítmény, ami van benne. Tehát ugye mentünk már gokartba is, ugye a KZ az 45 lóerő, de az ugye ennél sokkal könnyebb, meg kisebb. Ez nagyon alacsony, emiatt ezzel rázóra nem mehetünk, tehát hogy egy más nyomvonalat kell használnunk, ugyanakkor meg súlya nincs, meg tapadás is reméljük majd lesz valamennyi, úgyhogy ez ilyen nehéz belőni. Ha lehetne vele rázón menni, akkor biztos nagyon jót menne, de így nem tudom, hogy az mennyit fog hiányozni, hogy azért mindenhol mindent igen, elkerülünk. mindent ki kell kerülni, mert összesen 30 mm a hasmagasság, hiszen ezeket a versenyeket, ahogy elmondták, teljesen sík aszfalton, tehát nem rázókövesen, bóják között rendezik. Nem kell erre felkészíteni, és valószínűleg a futómű sem tudja. Ahogy néztem, elég lágy. Igen. Pont emiatt. Játsszuk le, hogy ki kezd, viszont mind a ketten menjetek oda, mert a pilóta versenyző úr majd bemutatja azt, hogy kell üresbe rakni, meg mit, meg hogy. János, te fogsz dönteni, hogy ki kezd, de mind a ketten mentek tanulni. Nekem fájjon. Nekem fájjon. Megyek én először. Jó, akkor János kezd, viszont mindketten tanultak. Az ilyenkor mindig csodálkozom, hogy ilyen kisméretű járműbe csak préselő. Hát kényelmesnek nem kényelmes az. Várjál, innen elvittad az üvet. Ja, csak elment. Itt van. Megvan? Csak kicsit lesz bekötni. Kitörtem a rendelkezésre álló helyet. Jó, így? Hát én úgy szoktam, hogy megfeszítem magam az egyik oldalra, és akkor a másikat lehúzom. Tehát egy kicsit így elfordulsz, mondjuk balra. Na, elkezdett meleg lenni. Ezt meghúzzuk. Következő leszünk, választjuk már a kabát. És akkor így tuti, hogy fel. Főleg, hogy ez Hyundai úgy ki fog melegedni benne. Aztán, hogy a kormányt ott le tudod venni. Aha, jó. Ez a rajtnál jó lesz. Hát majd így indultak a rajtnál. Köszönjük az infokat. Köszönjük szépen. Milyen jó illata van. Azért milyen csodákat kell vezetned, mi? Igen. Köszönöm, hogy kisegítettél itt a mondandóban. Láttam az arcon, hogy ez van veled, hogy már megint mit hoztunk. De sajnos rád van írva mindig. Nem, hát azért ez kalandos most. Szerintem mindig egy 4-es C3-as, meg ilyen ebbe a unalmas. korba, ugye, amikor valaki főiskolás egyetemista, vagy ilyen projektekben részt vesz, ez szerintem tök jó dolog, mert kicsit gyakorlati életben is megtapasztalja, hogy mi az, ami működik, mi az, ami nem lehet, hogy valami elméletileg jó, aztán mégse jön össze, kicsit közelebb kerül az elmélet a gyakorlathoz, meg csapatként is jó kell, hogy dolgozzanak, tehát szerintem nagyon-nagyon sok előnye van. Szarul van szerintem. Nem férsz el? Meg egyfolytában köhögök, valami rezonancia van és basztatja a tüdőmet. Hát igen, ez ilyen. Akkor Csabi, ez rád vár. Nem, én eleve ilyen... Rátka, hogy nagyon rezonál. Eleve hörgőgyulladásom van. Hát akkor...
Akkor Csabikám, neked kell megpróbálnod. Akkor megyek én helyetted szívesen. Jó, segítek. Ez jó volt akkor beülni. Akkor köhögd ki magad. Szerintem is, mert egyébként amit vesz az egyenesbe, igen, azt cserébe visszanyerjük a kanyarba nagyon keményen, igen. Hát, ha még lenne egy ötödik, akkor... Hogy becsúszik, mi? Látni egyébként az első guminak a közepén egy ilyen kis csíkot. De szerintem egy kicsit több dőlést kellene neki adni, azzal szenvedtünk is. De ugye tudtok valami ötletet szívesen. Az első kör ideje 42,623 ezred másodperc. Hoppácska! Idő 1 perc 21,688 ezred másodperc. A KZ-gokat mögé jött be. Én mögé? Szerinted? Annyira jól lenne megtalálnom a fájlt. A megváltás, mikor leállítod a motort. 42-2, igen. Na gyere, testvérem! Teljesen megértem egyébként a döntésed. Neked is van egy kis hörgőgyulladásod hirtelen? Nekem az nincsen, nem, de megváltás, mikor le van állítva a motor. Én mondtam a srácnak, mert annyira erősen vibrál. Menet közben, ahogy van fordulatszám, egy fokkal jobb, de... A hangodon meg is hallani, hogy azért megzavartat időben. Azért az ideálistól távol van. Abszolút második idő, 42, mindjárt Bence megmondja, 800? 6, 23, igen, és 42-2 ugye a KZ, tehát a Go-Kart, ami nem autó, igen. Azért az kicsit gyorsabb most, mint az autó már másodszor, de minimálisan gyorsabb csak, mint a legjobb R5-ös időd, mert ugye ez 43-198. Hát teljesen más. De teljesen más. Viszont szerintem ezzel a Go-Kartos időt, aztán ha 42-2-ből indulunk ki, ami ugye Jani mondta, hogy nem annyira erős idő, mert azért annál abban maradt sok, ebbe is maradt sok. Szerintem a futómű beállítás az messze nem ott van, mint ahol kéne, az első meg a hátsó tenger az egyáltalán nincs összhangban, hogy működik. De egyébként az autót tök könnyű vezetni, tehát igazándiból tényleg jó, főleg ha be lenne a hátulja jól állítva. Ez a vibráció a leginkább zavaró, egyébként jól működik. Meg ugye rövid az áttétel, ugye itt a másik elején is bedadog, hátul is bedadog már elég hamar, ugye akkor eléri az elméletileg 120 körül. Fordulatszámot én egyáltalán nem láttam benne, egyszer csak beletilt, úgyhogy
de úgy működött meg, ugye egyébként rendben volt. Az, hogy nem használhattad a rázókat, az ront, vagy egész egyszerűen olyan kanyartempója van, hogy mindegy? Majdhogy nem mindegy. Tehát annyira nem zavaró. A tapadás miatt ennél még sokkal többet is el lehetne fordulni. A hátulja kezd egy kicsit csúszkálni, de meggyőződésem, hogy ezt lehetne kompenzálni valami módon, mert egyelőre így a balansz az, ami nem annyira stimmel az autóba. De viszont gyors, tehát nem hiányzott a rázókő annyira, mert simán elfordul mellette is. Megint mentünk 43 alatt, azért azt gondolom, hogy ez nem rossz, most már csak autóval kéne oda befussatok. Remélem a jövő héten sikerül, hiszen már most elárulhatom, hogy Hyundai R5 jön a jövő hétre. Úgyhogy addig tartsatok velünk Facebook, YouTube, Insta, tudjátok. Mindenképpen kövessétek be a YouTube csatornánkat, és jövő héten találkozunk. Sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.